Az új könyvet műfaj megjelölése Történetek egy regényből. Mi az a regény, aminek a történetei találhatóak ebben a könyvben? Ez egy megíratlan regény. Azt találtam ki, 3 különböző történetet kapcsoltam össze olyan szálakkal, amik átvezetnek az egyikből a másikba. Olyan személyek, akik főszereplők az egyik történetben teljesen érintőlegesen bukkannak fel a másikban vagy harmadikban, és a motívumok is vissza-vissza térnek, anélkül, hogy közös cselekményt hoznának létre, mert hát én 6 éve írtam utoljára regényt, aztán elbeszéléseket írtam. Most úgy érzem, hogy vissza fogok térni a regény műfajához, de hát ez egy hosszú folyamat, nem egy pillanatnyi fordulat eredménye. Íróiskolai tanárként mit gondolsz, hogy a prózából mi tanítható meg, és mennyire fontos a tehetség? A tehetség a legeslegfontosabb, és igazából ezen múlik minden. Utána már csak elszántság és kitartás kell, de fura módon az elszántságot és a kitartást, annak a trükkjeit, fortéjait, fogásait lehet valamelyest megtanítani, meg hát persze az irodalomnak bizonyos törvényszerűségeit, és a tehetség az, ami nem tanítható. A harmadik történet az új könyvből úgy tűnik számomra, hogy az asszociációs történetmesélés folytán, minthogyha leginkább kanyarodna vissza a regényhez. Lehet, hogy készül is már egy regény? Nem csak lehet, hanem készül tényleg. Nyáron kezdtem el dolgozni rajta, még nagyon kevés van kész belőle, de az anyaggyűjtés nagyjából befejeződött, ha leszámítjuk azt, hogy írás közben az utolsó pillanatig gyűjteni kell az anyagot, hogy aztán legyen mit elfelejteni. Csak ugyan ennek a kötetnek a harmadik elbeszélésében, a Közepes fogorvos címben, amelyből majd nem sokára részletek hangzanak el, azzal kísérleteztem, hogy hogyan lehet művészileg lezárt hatást elérni úgy, hogy közben sem maguk a történetek nincsenek igazából lezárva, sem az összekapcsolódásuk nem egy zárt kapcsolódás. A történet befejezése is, noha határozottan befejezés karaktert mutat, mégsem cselekmény szinten lezáró jelleg. Az ember mindig kísérletezik mindenféle dolgokkal, mert felmerülő írói problémákból ez adódik, és szerintem akkor érdekes egy mű, hogyha az ember közben meg tudja őrizni a kísérletező kedvét, mert ha az nincs, akkor megette a fene az egészet. Tudhatunk-e valamit arról, hogy milyen regény készül? Mondom, nagyon az elején vagyok még, és nem szívesen beszélnék részletekről. Annyit lehet mondani róla, hogy a közelmúlttal kapcsolatos, és hát a magyar közelmúlttal kapcsolatos, és hát a múltunkkal való foglalkozás jegyében íródik. A 20. századi magyar történelemnek egyik jellegzetes eseményét igyekszem úgy feldolgozni, hogy az a magyarság vagy a kelet-európai történelem szempontjából általános érvényű tanulságokkal is szolgáljon. Úgy látom, hogy egyre közeledsz a történelemben a mai naphoz, egészen a középkortól indulóan, vagy talán még korábbról. Mit tartasz fontosnak egy történelmi regény megírásakor? Gondolok itt fikcióra és valóságelemekre. Fontosnak működő, teherbíró, erőt sugárzó írói világ megteremtését tartom. Akár történelmi a regény, akár nem történelmi. Most az az igazság, volt egy időszak a 90-es évek közepétől a 2000-as évek közepéig, amikor majdnem klasszikus történelmi regényeket írtam, és azért is hagytam abba ezt, és kezdtem el elbeszéléseket írni, mert úgy éreztem, hogy amit ezen a módon el tudok mondani, azt nagyjából elmondtam. És például azért, mert a kísérletezésnek érzéseim szerint akkor már nem jött több lényeges tere. Az, hogy most megint néhány évtizeddel visszatekintek az időbe, az nem jelenti azt, hogy hasonló jellegű munka jönne létre, hanem valami egészen más. De minden esetre egy olyan általános érvényű megállapítást lehet tenni, hogy a múltbeli tények tárulkozásában iszonyatosan sok fantasztikus elem is van, és ezek egy része tragikus, más része groteszk, de akár még romantikus vagy szentimentális jelentésrétegei is lehetnek egyik-másik ilyen eseménynek. Ezt az ember jó szemügyre veszi, akkor nyilván saját magát is jobban megismerheti ezen keresztül, vagy azt a ténylegesen létező vagy virtuális közösséget, amelyhez tartozik. Nagyon szépen köszönöm!